Hát a lényeg az, hogy fogunk kapni kesztyűt, zsákot, mindenkit be fogunk vonulni itt egy területre, és akkor az a kérés, hogy amit összeszedtetek, azt majd itt az út mellé rakjátok le, mert folyamatosan a nap folyamán a Zoli fog jönni a kocsival, felrakja a zsákokat, és egyből viszi is el arra a helyre, ahova ezt vinnie kell. Nektek valami kérdés, vagy csapjunk bele? Csapjunk bele. Jó, oké. Akkor induljunk el. Hát igen, szép zsákmány. Ennek a résznek az lesz a címe, hogy a Sisyphuszi munka. Hát ez shit. Ez nem bírok kihúzni. Hát én is jártam már így. Hát mondjuk itt pont egy shit kupacot kezdtél el kiszedni, ami reménytelen, szerintem ezt így hagyjad is. Azt nézem, hogy ide lehet jönni simán. Azt a Jézusom! És kérem szépen itt végig, akkor azt abba az egy üzébe szedegesd. Úristen, egy csomó van itt erre, Jézusom. Gratulálok, ügyes vagy nagyon, köszönöm szépen a... Sajnálom, hogy ilyeneket is találunk itt, senkinek nem jó. Jó étvágyat, lányok! Hogy vagytok? Fáradozunk. Fáradozunk? Fáradozunk? Kell az energia, úgyhogy egyetek. Ez most itt egy fehér bálna. A reménytelen bálna.
kb. Tehát itt tényleg ez az egész, ez itt egy nagy halom sit, dombocska, és ezek a lelkes szemétszedők próbálják Nem, még nem. Ez csak felszámolni. egy réteg. Hát ezzel nem tudsz mit csinálni, ez van majd újra. Természet egyébként nagyon-nagyon-nagyon-nagyon erős, tehát hogy így látjátok, hogy mindent benő. Csak ugye nem azok a fajok fognak itt tovább élni, amiknek kéne, hát meg pókok, meg invazív fajok, amiknek semmi keresni valók itt, tehát egy kicsit felborul itt az egyensúly, és ez nem jó. Már megy? Már megy a videó. Persze. Találtunk egy olyan kis részt itt az erdőben, ami tele van autóalkatrészekkel. Valószínűleg lopott autóknak az alkatrészei. Műszerfalak, 5-6 márkát találtunk, lámpák, komplett gumiberendezések. És hát ez nagyon-nagyon szomorú, mert valaki a lopott autókból maradt alkatrészeket idehozta, és ezek soha az életben nem fognak lebomlani valószínűleg. Yo, outrun. Yo, outrun. Yo, outrun. Yo, outrun. Ezzel már nem nézünk tévét. Ezzel már nem nézünk tévét? Ádám. Energy, let's go. Visszatértem a tett színhelyére, ugyanis annyira sok szemetet sikerült összegyűjteni, hogy azt aznap nem tudták bevinni, mert már besötétedett, úgyhogy pár nappal később visszajöttek a főkert munkatársai, és most rakodják be azt a sok-sok összeszedett hulladékot, szemetet, amit itt összeszedtünk. Itt most éppen azokat a ipari mennyiségű linoleum darabok, vagy nem tudom mit ezek, ebben a kiszedésében én is éppen részt vettem. Ezt pakolják most be egy ilyen kisebb kocsiba. Ezt kiviszik ilyen jobban megközelíthető helyre, és onnan majd nagyobb kocsikkal fogják elszállítani innen a telephelyre. Most itt ezt látjátok, hogy nem ért véget a munka ez így szombaton, amikor itt voltunk, hanem még sajnos még
még van ezzel munka. Jaj! Pillanat, mert kimaradt a termoszom. Ennyi a termoszom. Kulacsom. Kicsit szét vagyok hullva, igen. Na, megvan. Szuper. Jaj. Tudom, már sokat rakottak ilyesmit, nem? Vagy raktatok ilyen szedésekből szemetet. Ezt szerintetek is itt sok lett kiszedve? Itt sok, persze. Ugye ez régi, de látszik, hogy ez nagyon régi. Aha. Én azt nem értem, hogy volt itt egy adag ilyen, azt nem tudom, hogy láttátok, ez a ilyen festékes, ilyen nyomtatóba való ilyen festék flakonok. Ez itt szétszorrent a porcukor úgy volt. Szóval megdöbbentő amúgy. De az annyira, tehát nem tudom elképzelni, hogy az olyan régen került volna ide. Ja, nem, csak ugye a nagy része a szemétnek úgy látszik, hogy ezek nem friss szemetek. És ezek az autóalkatrész lerakások, ezek vajon mennyire? Ezek is inkább régiek, mostanában nem nagyon kerül már ide ki ilyen? Erre a részre biztos nem, hiszen még mi is nehezen megyünk át. Már az autó az... Igen. És akkor nyilván akkor még könnyebben megközelíthető volt, és azóta benőtte itt a... De maga a területen nagyon jelentős a szemetelés. Hát azt láttam múltkor, amikor körbe mentünk az Olival, azért mutatott nem egy kevés helyet sajnos. Hát csak így lehet bejutni. Bokrokon keresztül. Innen szép nyerni. Igen. Ezen mindenki ezen parázott, hogy fognak ide bejönni, és mondta, hogy ne aggódjunk, be fog jönni bárhova vele egy. Megérkeztünk a lerakóhelyhez. Ide fogják még így először lerakni, aztán megint berakni egy másik kocsiba, szóval hát igen, tehát azért aki behozta ide a szemetet, annak volt kb. Ez egy 5 perces művelet, jó legyen 10, de itt azért több napnyi munka van ezzel, eléggé elkeserítő. Bejöttünk arra a belső részre, ahol rengeteget találtunk, és tulajdonképpen a szedés, hát utolsó harmadát ezt végig itt töltöttük, innen már zsákokat kivitték, és akkor még vannak itt a kézzel, főként kézzel bepakolható dolgok, azokat fogják most itt berakni. Igazából tök jó hír, hogy még dolgoznak ezzel az elhordással, ugyanis Zoli úgy satszolt, hogy kb. 22 köbméter szemetet sikerült összeszednünk, majd nyilván ezt a számot majd lehet, hogy fogják pontosítani. Úgyhogy egyrészt örülök, hogy ennyi minden összejött, tehát ennyit sikerült összeszedni, viszont azért egy kicsit, hogy is mondjam, nem olyan jó látni, hogy még napokig dolgoznak ezzel. Valószínű, hogy mire mindent innen kihordanak,
arra a helyre, ahol majd a nagy kocsi meg fog tudni állni. Be fog sötétedni, és akkor holnap tudják majd csak ezt befejezni. Úgyhogy, hát nem tudom. Minden esetre azért legyünk büszkék magunkra, mert most itt azért egy elég nagy adag szeméttől megtisztult a terület. És ez engem arra sarkal, hogy folytassam, és hogy még szervezzek ilyeneket, és remélem, hogy a későbbiekben ti is fogtok csatlakozni hozzám, és egyre többen, és hogy így egy kicsit tudunk segíteni a természeten. És remélhetőleg így egy sokkal élhetőbb környezetet tudunk kialakítani, szemétmenteset, ahova jó lesz kijárni, kis levegőre, és nem a szeletet fogjuk nézni. És köszönöm mindenkinek, aki segített ebben az akcióban. Iszonyat nagy munkát végeztetek, úgyhogy nagyon hálás vagyok, és most itt a főkert munkatársainak is. És akkor legközelebb találkozunk a következő szedésen. Sziasztok! Ez egy nagy halom PET palack. És meg tudjuk, mi van itt. De jó Isten. Tehát tényleg a hideg kiráz, ami most így itt van.